Hello, sziasztok! Szóval még egyszer! 18-án estére gyertek a Shellbe! De cigi nélkül. Ugyanis benzinkúton robbanás veszélyes cigarettázni. Valahogy így táncoljatok majd éjszaka. De van együtt! Nem az lesz anyukámmal. Sajnos ennél a videónál ő nem tudott megjelenni, mivel hogy eléggé fáradt is meg. Hát ugye 69. éves lesz, és az a múltkori óriási hatalmas szélvihar, ami majdnem 150 km/h is volt, megviselte biztos. Most jön ki az utóhatása. Nekem meg tegnap köhögtem, mint az őrű. Most már még éppen valamennyire elmegy. Hopp, is tud valamit! Irányítsd a kamerát! Tud azért valamit a csávó?